Idén 30 éves a szegedi Vörös Sándor általános iskola. A szerdai sportnapon a Délkonstrukt STS Szedeák férfi kosarasai vendégeskedtek a tanintézményben. A csapat 3 játékosa ugyanis itt ismerkedett meg a sportággal. Ebből a házból laktam, amit az iskola mögött van. A Szedeák csapatkapitánya Nyilas István és a Tarján 4-be, vagy mai nevén a Vörös Sándor általános iskolába járt. A mai sportnapon a 34 esztendős játékos társaival együtt több mint 1 órás élménybeszámolót tartott csaknem 100 kisdiáknak arról, hogyan indult el a pályafutásuk és hogy mi kell ahhoz, hogy valaki élvonalbeli játékos legyen. Nagyon meg kell tanulni ezeket az alapokat, de Ági ezt nagyon jól meg tudja tanítani, ez biztos. Mutatja itt a mellettem lévő jobb oldalra 2 kollégám, akik szintén ebben az iskolában jártak. Nyilas István mellett ugyanis Tanács Attila, valamint Simándi Árpád is ebben az iskolában kezdett el kosarazni Szél Ágnesnél. A jelenlévő NB1-es átcsoportos kosárasok révén is bizonyított, hogy el lehet jutni arra a szintre, hogy kisgyerekkorban elkezdve a kosárlabdát felfejlesztve átcsoportos játékosként végezhetik, hogyha kitartásuk van. Az iskolában az elmúlt 30 évben mindig nagy szerepet kapott a sport, azon belül a kosárlabda, így a Nyilas Tanács Simándi 3-asnak lehetnek majd követői. A kenguru bajnokságban, a gyerekbajnokságban, a diákolimpiában versenyzünk, és most is bontakoznak olyan tehetségek ki ezekből a csapatokból, akik várhatóan a Szeged kosárlabda sportjában még meghatározó szerepet fognak betölteni. Az élménybeszámoló után a fiúk kiosztottak több tucatnyi autogramot, közös fényképeket készítettek, majd következhetett a lényeg, a közös játék és a látványos kosárbemutató.